Domján Tündével, a karcagi Nagykun Református gimnázium diákjával beszélgettünk a sportról és a tanulásról. Tünde gimnazistaként most az eskrimában ér el sikereket. Ez az önvédelmi sport a Fülöp-szigetekről származik. Ez egy extrém önvédelem, ami a Fülöp-szigetekről származik. Nem igazán ismert, ugyanis ez egy ilyen újszerű sport, viszont hála Istennek már egy a 21. században egyre többen ismerik meg, hála Istennek beérkezett ide Közép-Európába is, szóval egyre elterjedtebb. Ez az egész úgy kezdődött, hogy körülbelül 5-6 éve osztálytársaim elvittek egy ilyen bemutatóra, ami a Birkafűző Fesztiválon volt itt Karcagon. Akkor kipróbálhattam magamat, nagyon durván megtetszett, majd ezután elmehettem az első edzésre, ahol még több mindent megtanulhattam, megismerhettem ezt a barátságos kis közeget, amiben vagyunk, és teljesen a szívemben nőttek, így azóta imádom csinálni. Az extrém sporthoz a védőfelszerelés is hozzátartozik. Nyilván vannak veszélyei, használunk egyéb szereket, nyilván nőknek van mellvédő, férfiaknak is vannak egyéb védőfelszerelések, de mindig igyekszünk úgy csinálni a dolgokat, hogy annyira ne fájjon, viszont tudjuk jól, hogy ez egy önvédelem. Kénytelenek vagyunk néha oda csapni a másiknak, hiszen a való életbe se fognak minket kiemelni, de ezt tudjuk jól, hogy mivel jár, és ezáltal így edzünk mindig. Tünde, amióta sportol, lett önbizalma, ami jó érzést ad számára, egy biztonságérzetet az utcán is, ha este egyedül sétál. A sok edzés meghozta a sikereket is. A bukaresti Európa-bajnokságról aranyéremmel jött haza egyéniben és párosban is. Európa-bajnokságon voltunk itt nyáron Bukarestben. Ez két napos volt ez az egész, ugyanis a Covid miatt nem tudtak annyira sokan eljönni. Mindenki nagyon, hát valaki félt a Covid-tól, valaki meg nyilván nem tudott annyira felkészülni, ugyanis nekünk is körülbelül 4 vagy 3 hónapunk volt az egészre felkészülni. De így is kicsit húzósan nekem például mindig reggelente voltak edzéseim, a társamnak, Flórának, neki délutánonként, de mellett minden nap 3-szor vagy 4-szer kellett még edzenünk. Nyilván nagyon húzós volt, de mi így elmentünk, emellett még Romániából és Olaszországban voltak kint emberek, így is ezért voltunk jó páram. Az első nap lementek a versenyszámok, a második nap voltak a gyerekeknek a versenyszámai, és hála Istennek nagyon jó eredményeket érhettünk haza, és új barátokat ismertünk meg kint. Flóra, ő most a Karcagi Nagykun Református általános iskolában 8. osztályos. Őt itt az eszkrima edzésen ismertem meg, nagyon jó barátok lettünk, és ez nagyon jól jött, ugyanis teljesen összehangolódva mozgunk. Így a közös páros formagyakorlatunk során tudtunk egymásra fókuszálni és figyelni, így ott is sikerült elhozni az első helyezést. Emellett egyéni formában is mind a ketten első helyezést tudtunk elérni. A nap kezdetén kezdődtek el először a küzdelmek, fúlkontakt, majd egyéb belső érintések voltak, ezután jöttek a formák, és szerencsére a mesterem is első helyezést tudott elhozni a saját formagyakorlatában. Emellett Zoli, ő Nyíregyházáról származik, mesterünknek az első tanítványa. Ő a küzdelmek során 2 bronzot, ezüstöt és emellett aranyt is el tudott hozni, még formagyakorlatban is. Tünde számára edzések után a tanulás is könnyebben megy, de a mozgás koordinációnak, az ízületeknek is nagyon jót tesz az eskrima, úgyhogy minden korosztálynak ajánlja. Újabb versenyekre, így a Karcag kupára is készül. Tünde számára a nemzetközi versenyen elért aranyérem sokat jelent, jó érzés. Igazából először felfoghatatlan volt, kellett egy kis idő, hogy felfogjam, hogy mi történt, de mégis nagyon jó érzésre visszagondolni, hogy minket mentünk keresztül, és hogy végül milyen eredményt tudtunk hazahozni. És a szervezés az, hát nyilván nem volt annyira toppon kint Romániában, 11:30-kor volt az eredményhirdetés egy este. Így anyukám már nagyon izgult, értem, hogy mi van, mert addig nem tudtam felhívni, mert teljesen nem örült a telefonom. De mikor, ha visszajöttünk a szállásra, felhívtam, és igen, ő is nagyon örült. Az eskrima mellett kosarazik, régebben úszott is. Emellett még kosarazok körülbelül 10 éve, először ugye egyesületbe kezdtem, most pedig már itt a giminek a csapatában kosarazom. Régebben úsztam, viszont volt egy térdsérülésem, ami miatt már nem tudom ezt folytatni. Emellett azt is azért hagytam abba, mert így sokkal több időt tudok fordítani a tanulmányaimra. Érettségi után vegyészmérnöknek szeretne tanulni.